Üdvözlök mindenkit, Nyúl András vagyok, és a Hexonic vadriasztó gyakorlati alkalmazását szeretném bemutatni nektek. A terep adottságainak figyelembevételével kiválasztjuk a legmegfelelőbb helyet, és egy villanypásztorkarót leütve már telepíthetjük is a készüléket. Az ultrahang fejfájással, émelygéssel, szédüléssel leírható rossz közérzetet okoz, ezért a vad egy tanulási folyamat után el fogja kerülni az így védett területeket. Mielőtt beindítanánk a készüléket, mindig vegyük fel a fülvédőt. A 120 decibeles hangszórók a készülék közvetlen közelében tartózkodva halláskárosodást okoznak. Ezen kívül érdemes azt is leszögezni, hogy nekünk, embereknek is kellemetlen közérzetet fog okozni, ha nem védekezünk. A tavaszi időszakban rendkívül fontos a vadon élő állatok okozta károkat olyan alacsony szinten tartani, hogy a növényállományok még regenerálódni tudjanak. Szerencsés a tőszámcsökkenéssel járó kárformákat annyira visszaszorítani, hogy a növényállomány azt még kompenzálni tudja, és ne keletkezzen miatta terméskiesés. Ezeket a célokat 2-3 hét alatt is biztosítani lehet, és ehhez elegendő a vad tartózkodás idejének a lecsökkentése. Természetesen minél hamarabb tesszük ki a Hexonic vadriasztókat, annál hamarabb tanulják meg az állatok, hogy az ultrahang kellemetlen közérzetet okoz, és érdemes elkerülni. A Hexonic a legnagyobb teljesítményű ultrahangos vadriasztó, 150 méteres hatósugárral számolva kicsivel több mint 7 hektárt véd egy készülék. A szikleveles napraforgóban a mezei nyulak tudnak látványos károkat okozni. A készülék segítségével minimálisra szorítható vissza ez a kárforma, így elkerülhető az idényen kívüli vadászat. A gabonavetéseken és a repcében jelentkező legelési károk is látványosan mérsékelhetőek így. A vaddisznó túráskárok megelőzése gyepeken és vetéseken rendkívül hatékony ezzel a módszerrel. Nincs egyszerűbb megoldás a vadkárok csökkentésére, mint az ultrahangos riasztás. Munkaigénye csekély, költséghatékonyságban verhetetlen. A különböző felhasználói igények szerint a Hexonic készülékek elérhetőek napelemes és alkonykapcsolós kivitelben is, valamint beépített helyzetmeghatározóval. A kellő napraforgóban és kukoricában az őrösgalambok és a vetési varjak is jelentős kárt tudnak okozni. A Hexonic vadriasztók madárriasztásra is alkalmasak, ehhez mindössze át kell állítani a frekvenciát. Az emlősök riasztására általában a 7-es beállítás a legalkalmasabb, madarak esetében ezt 1-esre célszerű módosítani. Ezt egy vékony csavarhúzóval, vagy akár egy bicska hegyével kényelmesen meg tudjuk tenni.